rumis is. Us i o ios o rumis is. Az elmúlt 5 évben rengeteg fejlődésen ment keresztül. Már nem csak az autóknál tudja megtippelni az évjáratot. A bevásárlásokban is megtalálja a vidám részeket. Nem esik kétségbe akkor sem, ha összecsapnak a feje felett a hullámok. És ráadásul partnert is talált magának, akivel nem kellemetlen végignézni századjára a Verda meséket. It's not the gay coat which makes a gentleman. Ahhoz képest, hogy 5 éve még a Mini Coopert sem ismerte, mára csukott szemmel megmondja, hogy egy Subaru megy el az utcán. Kitartó munkán végül közúton is meghozta gyümölcsét. Dórinak már az autópálya sem akadály. Bár eleinte is rendkívül ügyes volt a konyhában, számos lehetőséget biztosítottam a gyakorlásra. Következő nagy projektünk egy Monty Python maraton, úgy, hogy ő is nevet a nyilvánvaló vicceken. Egy szép napon ez mind a tiéd lesz, fiam. A függöny? Bár az egész világot nem tudták bejárni, sokat voltak úton. A nehéz körülmények sem szekték sose kedvüket, a vidámság mindig megmaradt. Meghódították a hegyeket, a tengert, a levegőt, még kalandparkokat és versenypályákat is. Reméljük sosem nőnek fel. Nem megyünk mi innen el, míg a gazdaházi gazda furkos bottal ki nem vel. Ha nem tetszik a gazdának, hogy pénten mulatunk, vigye el a házát innen, de mi innen maradunk. Nem megyünk mi innen el, míg a gazdaházi gazda furkos bottal ki nem vel. Szőke kislány, csit, sugok neked valamit, viseld magad szépen, elveszlek a héten. Csit. Kitapasztalták a felújítás nehézségeit is. Elege van már abból, hogy vajazókéssel nem lehet leszedni a makacs festéket. Ne talántán hátráltatja ez a házfelújítást. Hagyjon fel ezekkel a felesleges eszközökkel, mert a megoldás megérkezett. A falkaparó spatulával akár megduplázhatja falka pirgálásának teljesítményét, így újra együtt lehet a boldog család. Felújítás megoldva. De még a nehézségek is mindig csak segítették őket, hogy egy nagyszerű csapattá váljanak.